Sziasztok, Gerdi 74 vagyok, és itt van velem Janóka. Hello! Na, és ebben a videóban a Rubik's Hack berakását mutatjuk meg. Aha. Letölthettek bármilyen nodós Rubik's, vagy akármilyen hacket, de ami fontos, legyen egy jar fájla és egy JSON fájla. JSON. Ezt a kettőt, ez a kettőnek mindenképp meg kell lenni. Lehet nodus is, mind a kettőnek meg kell lenni. Hogyha nincs, akkor az már rossz. Na, ugye most megnyitom a Minecraftomat, semmi nem menne rajta, egy sima Minecraft. De meg kell nyitnunk a 100%-et update-át. És ott van egy olyan, hogy amilyen klienst használtok, rámentek, és egy versions mappa, versions. Rámentek, és ott van az 1.6.2, most nekem 1.6.2 off. És itt van ez a Minecraft jar, ezt így kukába, szóval hogy ezt eltüntetjük, és helyette behúzzuk ezt a kettőt. Ha behúztuk, akkor ezt el is tüntetem, mondjuk ide. Na, behúztuk, akkor elindítjuk a Minecraftunkat. Még ezt megcsinálom, minden, addig egy vágás. Na, sziasztok, itt is lennék, és elindítottam a Minecraftomat. Amit látjátok, ilyen piros lett a betű, minden. Na, most próbáljuk is ki. Ugye beraktam és elindítottam, ennyi. Menjünk fel erre a világra. Na, és láthatjuk, hogy van a bal felső sarokban egy ilyen kis piros lapocska. Vagy hát, hogy mondjam. Na, és ugye akkor itt vannak a hackek, és ugye ott van egy fly, természetesen repülés, ugye aki nem tudná. De figyelmeztetlek, a flight, azt ne használjátok szerveren, mert ki fog dobni, ha van bent null. Szóval, ha pluginos, akkor ugye ki fog dobni. Nem, ez lesz. Na, Nyalóka, némítsd ki magad. Kösz. Ó, kösz. Na, és ugye akkor majd azután már nézzét, vagy ezután majd ti nézzetek utána, mert én most is nem ezt szeretném bemutatni, hogy melyik a speed, killaóra, mobaóra, meg ilyenek, ezek mit tudnak. Ezek után vagy ugye megnézzetek utána. És igen, amit látjátok, bekapcsoltam Fulbright-eket, minden világosabb lett. Na, szerintem ennyi is lenne a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Aki nem tud valamit, az írja igen, a kommentbe, vagy Skype-on, a Skype nem a leírásba, és a letöltő link is a leírásba. Na. Biztos? Mi? Biztos. Megígérem, hogy ott lesz, jó? Oké. Na. Sziasztok. Sziasztok.